François Villon, eredeti nevén François de Montcorbier, a reneszánsz virágkorának világszerte legismertebb és legnépszerűbb francia költője. Faludi György, született Leimdörfer György Bernát József, kosudíjas magyar költő, műfordító, író. Üdvözöllek a péntek esti poétikában! Hogy miért két költőt mutattam be a videó elején? Talán azért, mert ezek a faludi műfordítások nem is annyira műfordítások, inkább átköltések. A végeredmények legalább annyira versek, mint faludiak. Ezért is kedvelem ezt a kötetet, mert ugyanolyan mértékben hangsúlyozza ki a költőknek a nevét a borító. Egyenlő felekként. A költemény, amelyet ezen a héten hoztam nektek, nem más, mint az akasztófa virágok balladája embertestvér, ki erre jársz a nyáron, a domtetőn, barát vagy idegen, ne a három jó madáron, kik itt lengünk a sárga zsinegen, bőrünket nézd a víz lemosta régen, nyelvünk megzöldült, mint a rézgaras. És így forgunk a korhadó kötélen pökhendi táncban, mint a szélkakas hasunk, amelybe bort tömtünk, skalácsot, mint vín ribanc mell. Ráncos, sárga folt, s szívünk, amely a názáreti ácsot sohasem dicsérte, már a sárba folyt. Ne röhögt ki gyalázatunkat, vándor, s ne csak mi bennünk lej bűnt és hibát, s ha majd a megy magot kiköpted a szádból, rebegértünk egy áldamáriát. Hogy a gonosz hold szarván el ne essen, s az égig jusson-e három zsivány, s ruháig foltján többé ne nevessen a gróf kisasszony és az úri lány, de kérd ránk az úr kegyelmét, hogy a bitóról hófehéren megoldja víjon árva lelkét, Krisztus nevében. Amen. Ámen. A barna rongyok hultak már a fáról, és át 33 sáros vármegyén hárman jöttünk koldulva Flandriából. Itt Jémeson, Sean, Colin és meg én. S egy nap térdig hóban állt a róna, és a házakból követ dobtak ki ránk. S a réten nem nőtt, csak csipke rózsa, s deres kökéntől felkapott a szánk. S ott röpködött a varjú is, mely újra fülünkbe károg, itt a dombtetőn, és mi ültünk hárman tarbozótba bújva, s árván a köttől megfakult mezőn. Kislány, ki erre jársz egy jó baráttal? Ki majd letép? Te Lilion virág! Ne néz ránk szemedben durva váddal, de mondj értünk egy áve már hogy a te út vizében megneázzon, s az égig jusson e három betyár, s ott lovagoljon fenn a szivárványon, ahol nincsen se úr, se szolga már. És kérd ránk az Úr kegyelmét, hogy a bitóról hófejére megoldja víjon árva lelkét, Krisztus nevében. Ámen. Ámen. És ott ültünk a mezőn, hígősziködben, és fáztunk a hűlt tűz szürke kormain, míg a hold rőt lámpáját felkötötte a rően várának lila tornyain. És hogy lassan egyre mélyebb lett az alkony, nézzétek, szóltam, Mély veres a hó! Itiémosan a kését nézte akkor, és arra jött egy batyúzó zsidó. Ott jött görnyetten, vénen, és mi szépen felálltunk, staplót kértünk és tüzet, de a kést bámulta, és zöld szemében sötét toronyként állt a rémület. És így végeztünk véle mind a hárman. Mondj, értünk még egy Ave Mariát, s az Úr az örök élet aranyával fizesse meg irgalmad aranyát, hogy a göncöl a fel a bakra vegye magához e három gonoszt, s vad vágtában vihesse a magasba. Hozzá! Ki már csupán kegyelmet oszt, s kérd ránk az ő szerelmét hogy a bitóról hófeéren megoldja víjon árva lelkét. Krisztus nevében. Ámen. Ámen. A vén a búzaföldbe dobtuk, és a vén zsidó vagy száz tallért nyomott. Aztán kocsmába mentünk, és kimostuk a rongyainkból mind a vérnyomot. De a zsaruk elfogtak a határban. Ross, rosdába verve vittek Párizsig. Bűnbánat nélkül haltunk mind a hárman. S hasunkon nézd. A lódarás hízik. Szemünkkel varjak szállnak fenn az égen, s forgunk, lengünk, mint a szélkakas, s mebbimbóink megrohadva régen leestek tegnap. Mint a részgaras. Válunk a naptól már barnára égett, Testvér, ne vess meg, mint a nagyvilág, és mondj, ha mond már dombra tévedsz, Értünk egy végső ávemáriát. Hogy Hogy kajú, lókötő pofáját, S ityém sont a zsebmetszők közül, Bírák, pandúrok, ott fenn már ne várják, rútul pislogva egy felhő mögül. De kérd ránk az ő kegyelmét, hogy a bitóról hófehéren megoldja víjon árva lelkét. Krisztus nevében. Ámen. Ámen.